Sziasztok! Üdvözlök mindenkit innen ismét a Driving Campről. Ma ismét egy különleges francia klasszikost hoztunk el nektek, ezt a csőrös Peugeot-t. Tartsatok velünk! Elérkeztünk a csatorna első Peugeotjához, ehhez a 1955-ös 203-ashoz. A bemutatásunkban segítségünkre lesz a tulajdonos, aki amúgy nagyapámnak volt egy régi barátja és kollégája, Árki Lajos. Ugye ez volt azt hiszem az első Peugeot, az új Peugeot a második világháború után, gyártották 48-tól a 60-as évek közepéig? Igen. Volt közben egy típusváltás, az 203A és a 203C volt típusban. Az 203A az 48-tól 44-ig és 44-be készítettek el egy típusváltozást. Ez általában a motornak a teljesítményből adódóan a 42 lovas motorról lett 45 lóerős, illetve a hátsó ablak az egy kicsit kisebb volt az előző típusnál. Ugye ez már egy önhordó karosszériás autó, és amúgy itt a videózás előtt megmutattam egy pár embernek, hogy ilyen gyönyörű autót fogunk videózni. Bocsánat, csak... Na. Szóval mondtam itt egy pár ismerősömnek, hogy fogunk egy ilyen autót videózni, és mindenkit emlékeztetett valamire. Tehát például engem először a Morris Minorra volt, akit például egy Buickra emlékeztetett, és megnézitek, nekem az a hűtőrácsa az kicsit hasonlít a Skoda Tudorokéra, és kicsit lejjebb jöttök, akkor látjátok, hogy itt van a kurblinak a helye, mert ugye ehhez még adtak gyárilag kurblit is a 60-as évek. Igen, be lehetett indítani. Kivitel szempontjából ugye beszéltük, hogy készült belőle limuzin, kombi, pick-up, cabrio. Ugye ez egy 55-ös autó, és ami szerintem tök érdekes rajta, hogy neki még vannak karos indexei hátul, ugye? Igen, ez pont a típusváltozásnál volt, hogy 55-be került kiadásra, abban az évben még karos irányjelző volt érvénybe, és 56-ban hozták be a biluxos irányjelzőt. És ez azután került pótlólag felszerelésre a biluxos irányjelző. Ez akkoriban a Peugeotnak a palettáján hol szerepelt? Tehát ugye ez egy családi autónak készült, ugye a kacsánál azért sokkal elitebb egy kicsit volt. Családisabb és kicsivel nagyobb. Tehát ezt már inkább ilyen túrázásokra, nagyobb távolságra tervezték, míg például a kacsa az inkább a mezőgazdasági termelésbe volt egy kiegészítő pont. Nem tudom, szerepet töltött be. Milyen extrák vannak az autóban? Ugye látom, hogy van napfényteteje, ami akkor azért egy nagyon menő dolognak számított. Ez általában a limuzinoknál ez egy típus gyári szériaként került bevezetésre. Ami amúgy nekem nagyon tetszik rajta, hogy ugye van ez a kis kromdíszítés itt az autó teljes hosszában, és abba el van rejtve a kilincs. Tehát, hogy nem zavarja meg a dizájnnak vagy a formatervnek a vonalát, hanem el van benne rejtve, mint mondjuk pont egy ugyanilyen 55-ös Packardon, vagy mondjuk egy Nash Airflighton, ami szerintem nagyon menőnek számított akkor, vagy valószínűleg az kellett, hogy legyen. És ugye az első ajtók hátrafelé nyílnak, és a hátsók pedig előre, mert ugye a zsanérokkal itt tudtak spórolni, vagy volt itt valami? Hát ennél a típusnál ezt találták ki, hogy a középső oszlopra főszerelték az első hátsó ajtót, tehát sokkal egyszerűbben meg tudták oldani Igaz, hogy a ki- és a beszállás, ez hozzá kell szokni, egy kicsit nehézkesebb a kiszállás belőle, de viszonylag nagyon praktikus megoldás. A két ajtó nem nyílik össze, tehát határolókkal van megoldva, hogy ne tudjon összenyitódni a két ajtó. Szerintem mutassuk is meg akkor az utasterét, mert ott is van azért egy jó pár érdekesség, és ez előre és hátra.
Hú, de szép. Hát ugye van egy elefántfülünk, középen egy hamutartónk, kormányváltós? Igen, egy 4 sebességes kormányváltó van bent. Aha. Bal oldalt van a helyzetjelző tompított, illetve a reflektor kapcsolója. A jobb oldali részen pedig az irányjelző, ami lényegében régen a karos irányjelzőt működtette. Szuper, és ez még szivatós? Igen, ezek a hagyományos karburátor megoldása, egy Solex 34-es karburátorral rendelkezik. Külön van egy gyújtás kapcsolója, és azon kívül tehát egy bovdenes megoldással történik az indítása. Az külön más színnel is jelölték meg, tehát a fekete színnel rendelkezik. Ami még nagyon fontos, hogy belülről előgyújtást lehet állítani az autón. Azt mondtad, hogy itt a kormánnyal volt még valami, hogy volt ez a 2 küllős, volt egy másik fajta is? Igen, az első szériában 4 küllős kormánnyal szerelték, illetve a műszerfal az pont középen volt egy négyzet alakú kialakítással. Itt a műszerfalban 2 kesztyűtartó található, amely a középsőbe külön bele lehetett szerelni, illetve külön forgalmaztak hozzá rádiót. Mutassuk meg szerintem akkor a motorteret is, mert tényleg még a motortér is gyönyörű benne. Gyakorlatilag egy csatahajóra van rajta, és ami szerintem hát elég jellegzetes, hogy rugós megoldással tartja fenn magát, nem valamilyen kitámasztóval. Ez egy 4 hengeres motor? Ez egy 4 hengeres alul oldalt vezérelt motor. 1290 köbcentis. Milyen teljesítménye van? 45 lóerő. Ami lényeges, hogy oldalt helyezkedik ez az olajszűrő, ami lényegében egy mosható rész. Különféle folyadékoknak a tárolását az üvegedénybe alakították ki. Például a fékfolyadéknak a tárolása is üvegedénybe történik, illetve a mosóvíz, tehát ablakmosó víz is üvegedénnyel rendelkezik, illetve ami fontos, hogy nekem megvan az eredeti bőr alátét, amivel gyártották az autót. Ez az, ami 55-ben a gyárba belekerült? Igen. Az igen. Hogy tudod szerelni? Mert ugye itt azért jól át kell hajolni, tehát ezeket leszoktad, akkor venni a sárvédőket? Általában ez takarásra kerül, és nagyon jó pultként is szolgál a szerelésnél. Most ez, hogy ott van egy izzó, az szerelőlámpa? Igen, az egy szerelőlámpa. Ez volt az autónak az eredeti rendszáma. Tágasnak tűnik maga az autó. Tehát amikor én elkezdtem képeken nézegetni, én arra számítottam, hogy akkora lesz, mint amit korábban mutattunk, csőrös PV 444-es Volvo, de hát sokkal tágasabb. Igen, itt próbáltak az autónak a tágasságára, illetve a kényelmére is gondot fordítani. Így meg lehet azt is oldani, hogy az első üléseket előre húzza az ember, és ki lehet emelni a hátsó ülések, vagy a háttámlát, és teljesen színbe el lehet
fektetni, mint vágy lenne. Ilyet se csinálnak ma már. De hát csak hogy mutassuk meg, ugye mondtad, hogy az ajtók nem érnek össze. Ezt gyorsan mutassuk meg így. És tényleg nem. Beszéltük, hogy ugye készült belőle limuzin változat, mint ugye ez is, volt belőle ilyen Familiale néven kombi, cabrio, coupé. A ponyvatetős kivitel, ja, ahol ugyanúgy meghagyták a 4 ajtót, illetve a hátsó csomagtérajtót, és fölötte vágták ki, és abban volt egy sínen beépítve egy cabrio. Ja, a 4 ajtós cabrio. Igen. Csak ajtókkal. Nem is tudom, hogy nevezték a franciák ezt a megoldás kivitelt. Ami lényeges, hogy itt a lámpabúrák, azok még üvegből készültek. Később már váltottak műanyagra, illetve itt a rendszámvilágítás az izéból készült, plexiből oldották, tehát ott már használták a műanyagot. A csomagtartóról mondtad, hogy az is ilyen egyedien, hát kitámasztható. Igen, egyszerűen fölnyissa az ember, egy biztonságos mozdulattal meg lehet oldani a kitámasztást, tehát itt helyezkedik el egy pótkerék, a pult, van egy pultrész, és ide állítólag 2 koffer befér. Hát, hoztál nekünk néhány újságot is, ha jól látom. Igen, hoztam. Egyik barátom a 403-asnak a klubtagja, és abba találtam egy érdekes dolgot, az pedig az, hogy itt a Magyarországon a filmezésnél is használtak 203-as Peugeot. Itt tudok egy cabrio kivitel, egy zárt kivitel. Ja, és az ott mellette már ez az utód, ez a Calambo. Igen, nem? Ezek már a 403-as, és itt van a 203-as coupé, amiből körülbelül 600 darabot készítettek belőle. Illetve ebből csináltak egy Tour de France-ra egy kerékpárszállítót is, amiből 14 darab készült csak. Csukjunk is le mindent, és nézzük meg, hogy megy a pályán. Le, és akkor utána csukni. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!